Nézzen, nem érdekel, hogy mit rendelt Jade kisasszony. Ismétlem, nem akarok egyetlen vörös rózsát sem látni a holnapi partin. Világos? Hogyhogy nem lehet vörös rózsa, Ramályó? A királyi esküvőn óriási sikere volt. Egy igen fontos megbeszélésem van, visszahívom, jó? Csak azért, mert Violetta édesanyjának a vörös rózsa volt a kedvence. Jaj, kérem, az ég szerelmére mikor fogjuk már végre hátrahagyni a múltat? Hát, ha az olyan könnyű lenne. Ah. Oh, hello. Jaj, drágaságom! Gyere ide! Jaj, szépségem, hogy megnőttél, egyre jobban hasonlít az édesanyádra. Ó, de jó, hogy itt vagy, szívem. Annyi mindent csinálunk majd együtt, elmegyünk vásárolni, wellnessezni, mindenhova. Nem kapok levegőt! Violetta! Nem, elnézést, csak annyira izgulok a szülinapi parti miatt, meg minden, tudod? Milyen parti? Megmondtam, hogy nem kell, mert nem ismerek itt senkit. Violetta, légy szíves. Nem, elég volt, apa. Ide rángatsz egy vadidegen országba, elkeverték a bőröndömet, nincs egy ruhám sem, és rám erőltetsz egy partit, amit nem akarok. Nem mindegy, úgyse érdekel senkit, hogy mit mondok. Violetta! Majd megbékül, kell neki egy kis idő. Persze.